Sziasztok! Előhúztam az utánfutót, de amint látszik, már megint majdnem töklapos a kereke. Ez egy régi olyan lada felni, amiben még muszáj belsőt rakni, és valószínűleg nem igazán jó a belső vagy a szelepe, nem tudom. És időnként leereszt, és akkor ilyenkor elég sok levegőt kell vele fújni. Na de se baj, tulajdonképpen ez jó is, mert van lehetőségünk akkor kipróbálni ezt a kis aksis kompresszort, ami a Vevortól jött. Egyébként van már nálam, jutott már hozzám a múltban néhány ilyen aksis kompresszor, például a Banggoodról is. Az egyik kicsi bent van a feleségem autójába, van a CRV-be is egy nagyobb, ami egyben ilyen indítássegítő zsebbika is, de ezekkel az a problémám, hogy amikor sokat kell fújni, vagy egy nagyobb gumiba nagyobb mennyiségű levegőt kell fújni, akkor annyira felmelegszenek, hogy olyan is volt már, hogy egyszerűen megállt, beszorult a dogattyúja a kompresszornak, és meg kellett várni, hogy kihűljön, és utána tudtam vele tovább pumpálni. Van ezen kívül egy Osram kis kompresszorom is, ezt még régebben vettem, ez pedig olyan, hogy szivargyújtóba dugható, van egy vezetéke. Ez egyébként nagyon jó, ez soha nem melegedett túl, a leggyorsabban is fúj az eddig próbált kompresszorok közül, amiket én használtam, de azáltal, hogy vezetékes és szivargyújtóba kell dugni, azért megvannak a maga korlátai, tehát például, hogyha az utánfutó rá van akasztva az autóra, akkor nincs olyan hosszú a vezetéke a kompresszornak, hogy ide az autótól idáig az utánfutónak a kerekéig elérjen, tehát ebben az esetben is ugye előnyösebb, praktikusabb, könnyebb használni egy aksis kompresszort, úgyhogy megnézzük ezt a Vevortól jött készüléket, gyakorlatilag így méretre hasonló, mint az egyéb hasonló aksis kompresszorok, de a Vevor azt írja a termékleírásban, hogy ez kétszeres sebességgel fújja a gumikat, hát megnézzük. Egyébként azt el tudom mondani már így az első kézbevételre is, hogy már ezek a dolgok, és főleg ez a termék, ez egyáltalán nem hordozza magában azokat a még akár néhány évvel ezelőtt is megszokott ilyen kínai termék jellegzetességeket, hogy olyan sorjás, vagy olyan nem jó a kidolgozása, vagy nem jó a dizájnja, ez teljesen rendben van, és kézbe véve is gyakorlatilag bármilyen más márkás termékkel felveszi a versenyt így kinézetre, az különösen jó, és ez az első ilyen aksis kompresszor, ami nálam van, ami olyan, hogy itt magát a levegőfújó csövet nem úgy kell egy menettel belecsavarni, és akkor így csavargathatod egy fél percen keresztül, hanem egyszerűen egy ilyen két gumikarikával és egy ilyen bajonettzáras bedugód, elfordítod módszerrel lehet rögzíteni, tehát ez tényleg ennyi. Ez például szerintem egy nagyon okos találmány, engem mindig idegesíteni szokott, hogy úgy csavarom be, és akkor ráadásul utána, hogyha közben fordítasz a kompresszoron, akkor az ugye elkezd a menet kicsavarodni, és akkor még ereszthet is mellette. Na mindegy, tulajdonképpen nem akarok nagyon sokat dumálni róla, kipróbáljuk, aztán úgy is látjuk, hogy jól működik-e. Meg egyébként az még jobbá teszi az általam eddig próbált aksis kompresszoroknál, hogy nem tudom mennyire látszik itt a napsütésben a kijelzője, mindjárt bekapcsolom, hogy előre programozott, elmentett nyomásértékek vannak. Tehát itt van, azt mondja, hogy autó, motor, bicikli, és van egy ilyen kosárlabda, tehát hogy labda, és meg még van egy ilyen emberke figura, hogy egy szabadon választott, tehát összesen 1, 2, 3, 4, 5
nyomásértéket elmenthetsz a kompresszorba, és akkor nem kell, amikor mondjuk az autónál mindig ugyanannyi bárra akarod állítani, akkor egyszerűen csak kiválasztod itt az autót, megjelenik, amit korábban elmentettél, és akkor automatikusan arra fújja, nem kell mindig átállítani a készüléket. Szerintem ez egyébként egy hasznos funkció, és akkor most beállítom mondjuk, mit tudom én, 2,3 bárra, és akkor ez is úgy működik, hogy elindítod a fújást, és akkor amikor eléri a beállított szintet, akkor automatikusan megáll. Na nézzük. Igazság szerint arra leszek kíváncsi egyrészt két dologra, hogy tényleg gyorsabban fújja, mint azok, amiket eddig próbáltam, másrészt meg arra, hogy ez is túl melegszik-e, amikor már többet kell fújni, de hogy ne itt a porba kelljen fetrengtetni szegény készüléket, ide rakom alá ezt a deszkadarabot. Na nézzük, mehet. Ja, egyébként félbárról indultunk, tehát tök lapos a gumiszinte. bár, hát figyelj, igazából szerintem gyorsabban fújta, mint a másikak, amiket eddig próbáltam, mert körülbelül ilyen 1,5-2 perc alatt felfújta ezt a félbárról 2,3-ra ezt a gumit. Hát maga a gép az nem meleg egyáltalán. Itt a fújócsőnek a tövénél itt érezni, hogy meleg, meg a cső is felforrósodott, de maga a gép az nem. Igazság szerint teljesen jól működik, nyilván azt nem tudom megítélni, de ezt minden ilyen gépnél el szoktam mondani, hogyha ezt rendszeresen használja az ember, akkor a tartósága az milyen. Nyilván ezt akkor se tudnám megítélni, hogyha látnám a készüléknek a belsejét. Minden esetre érezhetően benne van az anyag, és azt is láthattuk, hogy teljesen jól működik. Amúgy egy ilyen USB-C bemeneten keresztül lehet tölteni, egy töltőkábel is van hozzá, de töltőfejet nem küldenek hozzá, de tulajdonképpen bármilyen mobiltelefon töltővel lehet tölteni az aksiját, és amúgy van rajta még egy másik USB csatlakozó, amiben pedig fordítva beledugva a hozzáadott USB kábelt, tulajdonképpen ezt magát a készüléket powerbankként használva tudod róla például a telefonodat vagy bármit tölteni, és van egy kis lámpácskája is, ami pedig háromféle funkcióban tud világítani, világít egyszer így folyamatosan, tud villogni, ez egyfajta ilyen biztonsági vagy ilyen vészjelzés lehet, hogyha mondjuk az út szélén le kell állni a kocsival, és kirakod mondjuk a kocsi tetejére, akkor este jól észrevesznek, és a harmadik funkció pedig általában az ilyen lámpáknál szokásos, hogy az SOS morzejelet villogja, hát nyilván ez meg egy segélyhívás gyanánt lehet használható. Itt a műhelyben megpróbálom megmutatni, hogy milyen erősen világít a lámpa, hát nem nagyon erős, de ahhoz például, hogy ugye azt lássad, hogy a gumit meg a szelepet lássad, ahhoz elég, meg ahhoz, hogy amit nagyon muszáj, azt lehessen látni, ahhoz elég, meg valószínűleg nagyon keveset fogyaszt az aksi töltöttségéből, tehát viszonylag hosszan használható, mert ledes. Azt, hogy USB-vel tölthető, azt ugye a legtöbb ilyen aksis kompresszor tudja, ez viszont annyival többet tud, hogy itt az alján van egy ilyen másfajta elektromos csatlakozó, és van hozzá egy eléggé hosszú ilyen szivargyújtóba dugható végű kábel is, tehát ez ilyen szempontból előnyösebb, hogy ugye aminek USB-s a töltője, azt leginkább csak otthon tudod tölteni, vagy ahol
legalábbis van 240 voltos normál fali konnektor, vagy pedig azokban a modern autókban, ahol van USB csatlakozó, viszont a régebbi autókban meg vagy lőve, hogyha lemerül az aksis kompresszorod, ezzel viszont semmi probléma, mert bedughatod a szivargyújtóba és arról is megy, meg fel is tudod tölteni arról, tehát alapvetően a kocsiban is nem csak az aksi töltöttségének erejéig lehet használni, hanem tulajdonképpen korlátlanul, hiszen vezetékesként is lehet használni. És egy néhány perc után meg már ki is hűlt a csatlakozó része is, meg a cső is. Én úgy érzem, hogy ez kevésbé melegszik, mint az általam korábban próbált aksis kompresszorok, és hogy kétszer olyan sebességgel fújta a gumit, azt nem tudom, de minden esetre gyorsabban fújta, mint az egyéb aksis kompresszorok, amik eddig nálam voltak. Az összeszerelési minősége tök jónak tűnik. Szerintem ez a cucc teljesen rendben van, berakom a linkjét a videónak a leírásába szokás szerint, ahogy az ilyen szponzorált tartalmaknál szokott. Egyébként meg annyit még elmondok, mert többen kérdeztétek már mostanában kommentben, hogy mi a helyzet a Vevornál a szállítással. Én annyit tudok mondani, hogy a termékek többsége csehországi raktárból érkezik, bár volt már olyan nekem, ami németországi raktárból jött, az egy kicsit tovább tartott, a csehországi raktárból ilyen 2-3 nap szokott lenni a szállítás, Németországból meg mondjuk 4-5. Mivel az Európai Unión belülről küldik, ezért természetesen semmilyen plusz költséget, vámot vagy áfát nem kell rájuk fizetni, és nekem úgy rémlik, hogy mindenre ingyen szállítás van náluk. Nekem soha semmilyen problémám nem volt még velük, minden termék gyorsan és sértetlenül megérkezett, jött már nekem, szerintem legalább 10 cucc jött tőlük. Egyetlen egy olyan volt, amivel volt minőségi probléma, de gyakorlatilag megírtam nekik, és egy héten belül küldtek helyette egy csereterméket, tehát még ilyen szempontból sem volt nekem velük problémám. Remélem, hogy ez a videó hasznos volt a számotokra. Szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!